Sziasztok! Megnézzük, hogy következő egy hétben mit tartogat számunkra az élet, a sors. Két csoportot hoztam, az első a gránát, a második a fekete turmalin. Választhattok ismét, és kezdjünk is neki. Ha nem végeztél, vagy nem döntötted el, hogy melyik a tiéd, akkor kérlek, állíts meg a videót addig, és akkor lássuk, hogy akik az első csoportot választották, az első pakli kártyát, nekik mit mutatnak a lapok a következő egy hétre, mire számíthatunk. Mi az, amit fontos közlendője van a lapoknak, a kártyának számunkra? Lássuk. Nagyon jól kezdődik. Korongok hatosa, siker. A kardok lovagja, a császár, a kegyetlenség és a kelyhek királynője. A kegyetlenség, mint a kardok kilencese. Ugye ebbe a pakliban más a lapok elnevezése, más a szimbolikája is a lapoknak, mint a többi, vagy a másik taróban, a hagyományos taróban, úgyhogy úgy indul, hogy siker, valamiben nagyon jól alakulnak a dolgok, bár elég hirtelen érkezhet ez a siker, ez az öröm számotokra. A kardok lovagjával nekem ez jön belőle, hogy váratlanul, gyorsan érkezik, de úgy látom, hogy mintha erre föl lennétek készülve valamilyen módon, mert ez olyan méltósággal fogjátok viselni ezt a sikert, ezt az örömet, mint egy uralkodó, és nem fog ez különösebben bezavarni abba nektek, hogy ez esetleg olyan kegyetlen őszinteséggel érkezhet ez a dolog számotokra, mert ugye a kardok lovagja az nem csak gyorsan jön, hanem őszinte is tud lenni. Nem is érzelmes, és itt ezen az ábrázoláson ugyan vannak neki szárnyai, de két kardja is van, tehát hogy így meg is tudna sebezni, és akár kegyetlenkedni is tudna, de én úgy érzem ezekből a lapokból, hogy pontosan ez a lényeg, hogy itten ez a kardok lovagja csak a pozitív energiát hozza meg számotokra. És a kelyhek királynőjével zárul a sor, ami azt jelenti, hogy ezt érzelmileg is át tudjátok élni, ezt a sikert, ezt az örömöt. Tehát egy olyan váratlan dolog érkezik ebben az egy hétben, ami azon túl, hogy váratlan, azon túl, hogy nem fog nagyon megérinteni és bántani benneteket, mégis egyfajta örömteli érzést fog számotokra hozni. De megkérdezem, hogy mit jelent itt ez a kardok lovagja? Kapunk-e rá valamilyen bővebb információt a kardok lovagjára? Kardok lovagjára kijött a botok kilencese, mint erő, és a kelyhek lovagja. Hát a botok kilencese, mint erő, az elég furcsa. Szó se róla, mert ugye a botok kilencese az egyfajta védekezés, bár a védekezéshez erő is kell. Tehát nekem itt a kardok lovagjára megérkezik az erő, ami ahhoz szükséges, hogy ezt kezelni tudjátok. Mert itt még, mint kelyhek lovagja, érkezik emellé, az őszintesség mellé, a hirtelenség mellé egy érzelmi hullám is,
mint a sikernek a megélése, de ettől nem fogtok elszállni, hanem, mint ahogy mondtam, igazán a helyén fogjátok kezelni a dolgokat. És a kegyetlenségre kérek még 2 útmutatást, vagy bővebb információt, hogy mit jelent itt ez a kegyetlenség. Főpap és a korongok 2-ese, mint változás érkezik. Ebből úgy nekem most az jönne, hogy a főpappal, hogy a hitrendszerünkben beáll egy olyan változás, amire egyáltalán nem voltunk felkészülve. És lehet, hogy itt a botok 9-esével az a védekezés, tehát ennek a szimbolikája nagyon jó, mert védekeznénk, tartanánk mi azt a régi hitrendszerünket, de meg lesz hozzá a kellő erőnk is ahhoz, hogy azt mondjuk, hogy igen, ez már idejét múlt. Igen, ez nem kegyetlenség, hogy rávilágít nekem az eddigi berögződésemre, akárki teszi ezt meg. Tehát nem annak éled meg, pedig alapvetően annak kellene. Tehát, hogyha a régi önmagadat nézed, akkor pár évvel ezelőtt még biztos így élted volna meg, hogy támadásként érted volna meg, és nem hagyott volna nyugton ezt téged. Most viszont feltehetőleg annak köszönhetően, hogy változás, átalakulás, transformáció megy végben benned is, aki ezt nézed, így meglátod ennek azt a pozitív oldalát, ami számodra egy érzelmi felszabadulást, vagy egy érzelmi kiteljesedést hoz, hiszen a kelyhek lovagjából kelyhek királynőjévé tudsz változni. Azt át tudod így alakítani, ezt az egész dolgot, ami most érkezik. És bár szerettem volna, hogy valami konkrétat kapjak, de ennyi az egész konkrét, hogy hitrendszerbeli változás következik, ami minden szempontból pozitív lesz. Tehát itt még kijöttek lapok, az mindegyik pozitív. Tehát egy nagyon-nagyon jó dolog lesz. Még akkor is, hogyha lehet, hogy első pillanatra, ugye, amihez hozzászoktunk, az úgy működik, hogy hozzászokunk dolgokhoz, és ha valami más csinálnánk, akkor első blikre elkezdünk védekezni. Elkezdjük védeni ösztönösen azt az álláspontot elkezdjük mondani, amit eddig berögződött belénk, vagy hozunk valahonnan múltból, tehát de ez csak elsőre lesz így. És azt mondják a lapok, hogy meg lesz benned az a nyitottság, az az erő, amihez a változtatáshoz, a változáshoz szükséges, és képes leszel felülbírálni saját hitrendszeredet, és képes leszel átalakítani saját gondolataidat, és ez fogja meghozni azt a nagy dolgot, hogy kelyhek lovagjából kelyhek királynőjévé válsz, aki mindenki felé nyitott, aki megosztja az érzéseit, gyakorlatilag számolatlanul adja a kedvességet, a jóságot, a szívélyességet, és mindenféle ellenszolgáltatás nélkül szórja magából a szeretetet, az örömet, a pozitív dolgokat, és ezzé alakulhatsz át, ha ez éppen veled megtörténik, és az is lehetséges, még így, hogy ez nem egy nap alatt játszódik le. Mert, mint mondtam, elsőre valószínűleg ösztönösen elkezdesz védekezni, de mivel már kellő tudással rendelkezel, ez szépen át tud alakulni. A korongok 2-ese az egy lassabb változást jelöl, de változást mutat, tehát hogy ez szépen át tud alakulni, ez az érzelmes, az
a befogadó királynővé, aki az érzelmeit szórja szét, árasztja magából, de alkalmas és képes arra, hogy befogadja azt az energiát, amit meg ő cserébe kap. Úgyhogy nagyon szép ez, ami kijött. Köszönöm, hogyha ezt megnézted, köszönöm, ha lájkolsz, feliratkozol, és ha úgy gondolod, hogy ehhez a változtatáshoz egy kis ösztönzésre van szükséged, vagy támogatásra, vagy még nem igazodsz ki abban, hogy mit kezdjél mindazzal a tudással, ami már benned van, akkor szeretettel várlak az e-maileken, az elérhetőségeimen, és akkor beszéljünk róla, mert talán pont én vagyok az, aki tud neked segíteni tovább lépni. Még sosem tudjuk azt, hogy mikor ki az, aki megadja nekünk azt az egy lépést, ami ahhoz kell, hogy elinduljunk az utunkon. Köszönöm, és minden jót kívánok mindannyiótoknak. Sziasztok! Jó, akkor lássuk is, hogy aki a 2-es csoportot választotta, számukra mit mutatnak a lapok. A 2-es csoportot választók számára a következő héten mi érkezik, mit mutatnak a lapok, mire számíthatnak ők, a 2-es csoportot választók, ők mit kaphatnak. Nagyon-nagyon szép lapok jöttek itt ki. Indítunk úgy, hogy botok 4-ese, holdlapja, kardok 8-asa, bolond és a kelyhek 2-ese. A sor elejét és a sor végét is egy-egy olyan lap zárja, ami egy mély kapcsolatnak a lehetőségét hordozza magában. És a holddal itt második lapként azt érzem, hogy ez nem is biztos, hogy elsőre ez így kiderül, hogy ez milyen mély kötődés. Illetve a központi helyen a kardok 8-asával az is lehetséges, hogy nem is akarunk róla tudomást venni, hogy ez valójában milyen nagy horderejű ez a dolog, mert ugye utána ott van a bolond, tehát elindulunk valamilyen irányba, aminek nem vagyunk tudatában akkor, amikor elindulunk. Nem vagyunk tudatában annak, hogy ebből egy nagyon mély együttműködés, szerződés, kapcsolat fog, vagy alakulhat ki, de a lapok azt mutatják, hogy minden esélyünk megvan erre, és ez érkezhet a következő egy hétben. Na de lássuk, hogy mit jelent itt ez a holdlapja. Mit tudhatunk meg esetleg bővebben erről, hogy hogyan jön ez a lehetőség, mit akar ez a hold itt. Szóval valami bővebb információt kérek még a holdra. A hold lapjára. A botok 9-es és az érmék 7-es. Elképzelhető, hogy ami érkezik, az első pillanatban védekezésre késztet, de itt van mellette a türelem lapja is, tehát az érmék 7-es, az azt mondja számomra, hogy nem probléma az, hogyha először így ösztönösen elkezdesz védekezni, de légy türelmes magaddal, és légy türelmes mással, és ez a kardok 8-asa, ez az önszabotás, nem akarok tudomást venni arról, hogy a háttérben más is van, mint amit én látok, illetve becsukom a szemem minden másra, mint amit én hajlandó vagyok elfogadni. Ezt viszont csak úgy tudom megmásítani, megváltoztatni, hogyha leveszem a kötést a szememről,
ehhez türelemre és kitartásra van szükség. Viszont tehetem ezt úgy is, hogyha annyira nem vagyok türelmes, hanem csak kicsit vagyok türelmes, és akkor, mint a gyerekek, eltelik egy óra, és akkor azt hiszik, hogy már egy hét is eltelt, és akkor megkérdezik, hogy akkor most már eltelt ez az idő, amit türelemnek lehet nevezni, és akkor így türelmetlenkedünk, és akkor hát jó, akkor biztos eltelt már, akkor neki indulunk, és akkor bolond módjára elindulhatunk. De tulajdonképpen, ha belegondolunk, akkor ez a türelmetlenségünk, az azt is eredményezi, hogy valamilyen módon már ezt a kardok 8-as állapotot felülmúlja, felülbírálja. És most kérek még plusz információt a bolondra. Mi ez a bolond itt? Mi ez a bolond itt? Ki jött rá az érmék lovagja és az érmék ásza? Igen. Ahogy mondtam, hogy ez a kardok 8-asát, ez a hirtelenségünk, meg türelmetlenségünk az arra ösztönözi, hogy elinduljon, de itt ez a két lap, az érmék lovakja és az érmék ásza viszont azt mondja, hogy ha jön ez az új lehetőség, amiben belevágnánk bolond módjára, az nagyon jó, csak ne kapkodjunk. Induljunk el. Lehet, hogy tényleg nem tudunk még mindent. Lehet, hogy minden elég homályos lesz. Lehet, hogy elég ismeretlen és furcsa lesz, de ettől függetlenül azért csak megfontoltan lassan haladjunk, mert bármi lehet belőle, hiszen a végén a kelyhek 2-es vár. A kelyhek 2-es ugye jelenthet egy munkában együttműködést, nagyon jó együttműködést, és ha érmékászával nézem, érméklovagjával nézem, akkor ez arra is vonatkozhat, hogy ez egy nagyon jó lehetőség kínálkozik a munkánkban. De ha kapcsolatra nézem így ezt a kirakást, akkor viszont azt látom, vagy azt tudom mondani, hogy mert lehet egy meglévő kapcsolat, amiben még nem teljesen tiszták a viszonyok, amelyikben valamelyik fél védekezik még, védekező állásponton van, nem meri bevállalni saját magát, vagy a saját érzéseit, szabotálja saját magát, és akkor erre viszont az a tanács, vagy az jön rá, hogy merjen belevágni. Érmékászával jön egy lehetőség is, ami hosszú távra szól ez a lehetőség. Legyen hozzá bolond erejével bátorsága, és szépen, komótosan, lassan, ha végigcsinálja mindazt, amit ez a kapcsolat így megkíván, akkor igenis el lehet jutni ebbe a kelyhek 2-es állapotba. Mert az a kelyhek 2-es állapot, az nem azt jelenti, hogy megismerünk valakit, és akkor onnantól kezdve nincsen probléma. Pont fordítva van. Hanem, hogy akkor érjük el ezt a kelyhek 2-es állapotot egy kapcsolatban, hogyha azért megdolgozik a másik fél, megdolgozunk mi magunk, és beleugorhatunk egy kapcsolatba, de hogyha elkapkodjuk, eltürelmetlenkedjük, például megismerünk valakit, és a második hónapban úgy elkezdünk már a gyerekeken, vagy a közös házon agyalni, most ez egy férfi, az úgy el fog futni, mint a pillanat. Tehát, hogy ő neki az még túl gyors lesz. És akkor itt erre utalhat az érmék lovagja, és az érmék ásza is, hogy lehet ebből egy hosszú távú kapcsolat,
csak ne kapkodjunk el. És lehet, hogy olyan kapcsolatról van szó, ami elsőre bolondságnak tűnik, és az is lehet, hogy csak egy egyszerű jó bulinak, egy jó szórakozásnak tűnik, de benne magában rejti a hosszú távú és jó hosszú távú kapcsolatot is, és ezt kár lenne kihagyni. Igazából erről beszélnek nekem a lapok. Ha te ebben érintett vagy, akkor ezt úgy lehet a leginkább kihozni, kimaxolni, ezt az egészet, kihozni belőle a maximumot, hogyha tényleg nekiállsz, és leveszed azt a kötést a szemedről, megnézed, hogy milyen hitrendszerek tartanak téged a fogjul. Mik azok, amik miatt úgy érzed, hogy még egy csomó titok van mindenhol körülötted, és mi az, ami miatt nem látsz rá. Ebben tudok segíteni. Ha keresel, akkor megtaláljuk a módját, hogy hogyan. Egyébként szeptemberben megint indul egy csoport, a önismereti csoport, egy intenzív, 4 hónapos, arra is majd teszem be a linket, arra is várom a jelentkezőket, és ha pedig csak megnézed, akkor is örülök, hogy itt vagy, örülök, hogyha véleményt nyilvánítasz, örülök, hogyha lájkolsz, kommentelsz, megosztod, és feliratkozol, vagy egyáltalán csak a létezésednek is örülök, és köszönöm, és minden jót kívánok mindenkinek. Sziasztok!